Tényleg végigcsinálod? Holnap elkezdek edzeni. Rocky, beszéltem pár emberrel. Lehetne keresni a dolga a reklámokkal. Igazad van, csináld. Kösz, Rocky. Nincs mit. Oké. Nem félsz ettől a meccstől? Halálosan. Nem látszik rajtad. Hát remélem is. Nem kéne ezt csinálnod. Szerintem pedig igen. Tudod, soha nem volt könnyű a fiatnak lenni. Aki csak rám néz, az te rád gondol. És a meccsed után ez rosszabb lesz, mint valaha. Nem feltétlenül. Dehogy is nem. Miért? Örököltél tőlem ezt? Csak a nevemet. Az állásomat is azért kaptam. Egyedül azért állnak szóba velem az emberek. Most kezdeném valamire vinni. Elérnék valamit végre a magam erejéből. Erre bejön ez. Szépen megkérlek rá, tedd meg azt, hogy nem mész bele ebbe. Csak rosszat teszel vele magadnak, és rosszat teszel nekem. Úgy érzed, bántalak? Igen, mert azt teszed. Pedig sose akartalak bántani. Igen, tudom, hogy nem akarod, de akkor is ez történik. Nem érdekel mások véleménye. Az nem zavar, hogy ettől a meccstől közröhely tárgya leszel, és persze veled együtt én is. Szerinted jó ez így? Jó ez így? Nem fogod elhinni, de régen elfértél a tenyeremen. Azt mondtam rólad az anyádnak, a legeslegjobb srác lesz belőle. Olyan srác, amilyen még nem élt ezen a világon. És ezt ígérte a gyerekkorod. Öröm volt rád nézni, öröm volt veled minden nap. Mikor eljött az ideje, hogy a világgal magad nézz szembe, megtetted. De valahol az utat során megváltoztál. Már nem vagy önmagad. Hagyod, hogy az emberek azt mondják neked, hogy te nem érsz semmit. Mikor jött a neheze, elkezdtél bűnbakot keresni. Nagy árnyékot. Mondok valamit, amit amúgy is tudsz. A világ nem csak napfény és szivárvány. Ez egy kegyetlen, undok hely, és bármilyen tökös rác vagy, térdre kényszerítenek, ha hagyod, és soha nem engednek felállni. Senki nem tud olyan nagyot ütni, mint az élet. De nem az számít, mekkorát ütsz, hanem hogy mennyi ütést állsz ki, mikor talpon kell maradni. Bírni kell a pofont, és muszáj menni tovább. Csak így lehet győzni. Ha tudod, hogy mit érsz, menj és küzd meg azért, ami jár, és közben viseld el a pofonokat. Nem utogass másra, nem mondd, hogy nem te vagy a hibás, hanem ő vagy akárki. Ez gyáva duma. És te, fiam, nem vagy gyáva. Te jobb vagy annál. Mindig szeretni foglak, akármi lesz. Akármi történik. A fiam vagy a vérem. A legjobb dolog az életemben. De addig, amíg nem hiszel magadban, nem lesz saját életed.